Ezt elmesélem azt a sztorit, köztomi. Szia! Elmesélném azt a sztorit, hogy nekünk otthon van egy kis műhelyünk, autószervizünk, és mindenféleképp jöttünk volna idén. Azt terveztük, hogy nézőként ellátogatunk, mert még nem voltunk soha. És párommal ebéd közben beszélgettünk, hogy mi legyen, hogy legyen, jöjjünk el. Én idén lettem 40, megyek már elég régóta kis versenyeken, voltam én már mindenféle figura, sportbíró, szerelő, rendező, mindenféle titulusba, és akkor már egy pár éve versengünk, és jött egy ilyen gondolat, hogy akkor 40. szülinapomat itt ünnepeljük meg, és azért vagyunk itt, így adta össze ezt a dolgot. Nagyon hülyék. Tissza hátul a sört. A díszletesünk vissza a sort. Úgyhogy. We said goodbye, that's what you told me once. So many times we've made our peace. But this is love, I'll never give you up. I know you'll always come home to me. Like a river always running, I keep losing you. Like a fire always burning, I'll be here for you. Az első sztorink az az volt, hogy a körforgalomba belénk csapódott egy kedves itáliai hölgy egy ötös golfal, aztán szépen tovább is állt. Úgyhogy a shakedownon lakatolással kezdtük, összetakarítottuk a git darabokat, és utána elkezdtünk shakedownolni. Jöttek a biztató szavak otthonról, hogy itt vagyunk a szentélybe, stb. Mert amúgy meg ő fűződ be leginkább. Fantasztikus élmény volt, tehát ezt megélni a legjobb. Itt meg van egy kisbaba is. Tavaly ilyenkor nem tudtuk, hogy itt leszünk. Hogyha ki tudom spórolni, akkor igen. Leírhatatlan volt, nem tudom más szóval. Nem, tehát felfoghatatlan, hogy így tudnak itt örülni emberek egymásnak. El kell jönni 1000 kilométert, hogy örüljünk egymásnak, hogy autóversenyt így megéljünk. Ezt otthon is meg tudnánk élni, csak nem tudjuk, hogy miért, de nem éljük meg otthon így.